is Don Severiano haza. Standard. Következő műsorunk megtekintése 12 éven aluliak számára csak szülői engedéllyel vagy nagykorú felügyelete mellett ajánlott. Standard. Hölgyeim és uraim, újra itt a Dáridó. Igazi sztárparádé a Dáridóban. Az irigy Hónai-mirigy, Bódi Guszti és a Fekete Szemek, Ádok Zoli, Dolliról, LL Junior, Notárméri, Stefano, Mága Zoltán, Csonka, Pici, Szatmári Orsi, Csocse, Szandi, Schramli Kings, Brass Bence, Csikó Szabi, MC Veres Robi és Tabáni István. És természetesen dalolva, trombitálva szórakoztatja önöket Galambos Laci, a műsor házigazdája. Dáridózunk együtt újra! Gondoljatok a legjobb pletykára, amit valaha bárhol is hallottatok. Én természetesen nem hiszek el egy szót sem. És azt triplázd meg. Mit fognak legközelebb kitalálni? Azt, hogy a királynő félrelépett. Te vagy a király. Az apád fia vagy. Ezért a fejünket veszik. A francba. Az egész palota romokban áll. És elmarad a koronázás. Asszonyom! Nyertünk! Nyomjunk a fejemre egy koronát, oké? A Palota. Ma 15 óra 10 perckor a Sorozat Pluszon. Készültség. Könnyen lehet, hogy te ölted meg azt az embert. Tudom, kik voltak. Majd én vállalom helyette a gyilkosságot. Vigyáznunk kell, nehogy hibát kövessünk el. Miért akar minden áron összezavarni? Soha senkit se fogsz felismerni, világos? Ki akarok szállni? Tudom, hogy nem az igazat mondja. Rossz üzletet kötöttem. Félek tőled. Derrick. Ma 16 órakor a Sorozat Pluszon. Te mit akarsz itt? Bosszút állni. Izaurát és Andrét Leoncio úr kiköttette. 50-50 korbácsütést mind a kettőnek. Megszöktetlek innen. Nem tűröm, hogy a rabszolgáim megszökjenek. De ez a Leoncio úr gonosz, mint a sátán. Én segítettem a fiad rabszolganőjének megszökni. Rabszolgasors. Alvaro az egyik leggazdagabb birtokos ezen a környéken, és beleszeretett a mi Izauránkba. Ma 16 óra 55 perckor a Sorozat Pluszon. De hogy tehette meg ezt José María veled? Mindenki előtt bolondot csinált belőled. Nem, ne ítéld meg ilyen szigorúan, keresztanyám. Nem találok mentséget erre, María del Carmen. Iszonyú, amit veled tett. Soha nem fogom ezt megbocsátani neki. Keresztanyám, úgy látom, téged érzékenyebben érintett. Ez megárthat neked, nyugodj meg.